Karácsonyi kívánságok. A forgatókönyvet írta Romeo Muller. Készült Rame Gadden Holly és Ivy című regénye nyomán. Rajzolta Barbara Cooney. Zenéjét szerezte Norman Roger és Dennis Chartrand. Rendezte Catherine Marjorie. Itt nálunk, Millvale-ben mostanában az emberek tele vannak kívánságokkal. Ez így van rendjén, hisz a karácsony és a kívánság együtt jár. Erről szól ez a mese is. Valamikor, réges-régen, egy távoli városkában élt egy kislány, akit Ivy-nak hívtak. Ivy sok társával együtt Miss Shepherd árvaházában lakott. Ivy, miért nem szóltál nekem időben? Az összes többi gyereknek van már helye karácsonyra, csak egyedül rólad feledkeztem meg. És most mi lesz? Nagy gondban vagyok. Hozzám is jöhetnél, de el kell utaznom a nővéremhez. Tudom már, hová megyek. Igazán? Hová? Hát a nagymamámhoz. Nem, neked nincs is nagymamád. Úgyhogy nincs más megoldás, el kell, hogy küldjelek az Appletoni gyermekotthonba. Voltál már ott, emlékszel? De csak karácsonyra mész oda, utána visszajöhetsz hozzám. Gyere, el kell érnünk a vonatot. Nem szívesen küldelek Appletonba, de nincs más megoldás. Majd csak el leszek. Hát remélem is. Nincs olyan messze. Ne feledd, az utolsó megállónál kell leszállni. Igen, emlékszem. Nehogy hamarabb szállj le. Jó, vigyázok. Jaj, majdnem elfeledtem. Az ajándékod. Boldog karácsonyt! Szia, Ivy vagyok. Szeretnék kívánni valamit. Azt kívánom, hogy legyen egy nagymamám. És legyen egy nagy karácsonyfája, és alatta sok-sok ajándék. Köztük egy baba. Azt szeretnék a legjobban. Hát, ha az van benne. Egy gyönyörű, aranyos tolltartó. Ő Holly, a Millvale játékbolt legújabb babája. Holly, túl sokat pislogsz. Valami bajod van? Csak kívánok valamit. Kívánok valamit. Egy baba nem kívánhat semmit. Nem irgesíts fel abrakadabrát. Ne légy süsű, szörnyű dolgokra képes. Én akkor sem félek tőle. Egy kislányt kívánok magamnak, aki hazavisz a házába. És gyengéden a kezébe vesz. És elhajít. Figyelmeztetlek, a gyerekkész durva, szorongató. De én szeretném, ha szorongatna. Úgy se kell lesz senkinek. Itt maradsz a raktárban. Vevő! Péter! Mi lesz a vásárlókkal? Karácsonykor nincs idő a játszadozásra. Hallod, mit mondtam? Ne hozz szégyent rám. Tessék, csomagold ezt be gyorsan. Mit, uram? A szendvicsét? Nem, hanem ezt. Csinálj egy szép csomagot, gyermekem. Gyermekem. Én már nem vagyok gyerek. Mikor néznek már végre felnőttnek? Lazíts! Engem is tegyenek olyan szép csomagolásba, mint azt az esküvői babát.
Téged! Esküvőt az év minden napján tartanak, de karácsony csak egyszer van, és holnap már senkinek sem kell lesz. Millvale következik. Nagyon jó dolog kívánni valamit, és bízni abban, hogy az hát, ha teljesül. Néha a véletlenek is segítenek. Boldog karácsonyt, John szőrmester! Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt! Ivy! Ivy! Hé, ez én vagyok! Ki csinálhatta ezt? Lehet, hogy tényleg van nagymamám? Itt vagyok! Én vagyok Ivy! Ivy vagyok! Én vagyok Ivy! Jaj, ne! Tessék a karácsonyfát! Karácsonyfát vegyenek! Itt a finom szaloncukor. Na, Ivy, itt a kiváló alkalom. Szerezhetsz magadnak nagymamát. Tessék! Ide, emberek! Nálam kapható a legzöldebb karácsony! Vegyenek! Igen, asszonyom, parancsoljon! Tessék, vegyenek! Ide mindenki! Az én karácsonyfáim tegnap még a hegyekben, az erdőben álltak. Egészen frissek, ma reggel hozták az erdőből. Ide, emberek! Vegyenek Albert, valami baj van? Semmi. Edna, mit keresel te itt ebben az űrzavarban? Bevásárlok a karácsonyi ebédhez. Elég lesz egy kisebb csirke is, nem kell semmiféle felhajtás. Jaj, Albert, azért igazán vehetnénk egy karácsonyfát. Eddig minden évben vettünk, de most kevés a pénzünk, és úgy sincsenek gyerekeink. De azért... Majd később megbeszéljük, drágám. De most szolgálatban vagyok. Tessék, Köszönöm. Milyen aranyos. Bárcsak megvehetném valakinek. Pislogott rám. Biztos csak képzelődtem. Mr. Smith, adjon nekem egy szép karácsonyfát, és azon kívül néhány díszt, flittereket és egy csillagot. Ó, Istenem, milyen szép karácsonyunk lesz, Mr. Smith. Szívből kívánom önnek, Mrs. Jones. Nagymama! Ivy vagyok. Léggömböt szeretnél? Hát nem ismersz meg? Még sohasem láttalak. Léggömböt szeretnél? Igen, egy kéket kérek. Micsoda nap volt. Hát igen. Szedjük össze a megmaradt játékokat, és vigyük őket a raktárba. Bízza csak rám, Mr. Blossom, én mindent megcsinálok. Rendes gyerek vagy, Péter. Nagyon sokat segítettél. Úgyhogy választhatsz magadnak egy játékot. Nem vagyok már egy kicsit öreg ahhoz? Szerintem egyáltalán nem. Ahogy elnézlek téged, még mindig szeretsz játszani. Tudod mit? Ma
Te fogsz bezárni, én hazamegyek. Én? Igazán? Elvégre már nagyfiú vagy, kész felnőtt. Megbízom benned. De ne feledkezz meg a pakolásra. Jó ét, fiú. Vagyis jó ét, üzletvezető helyettes úr. Boldog karácsony! Boldog karácsony, Mr. Blossom! Na, az üzletvezető helyettes úr boldog karácsonyt kíván nektek. És csak később kell a raktárba mennetek. Majd reggel választok magamnak ajándékot. Most mi lesz? Ilyen sötétben semmit sem látok. De én annál többet. De így a vevők sem látnak. Már nincsenek vevők. Mindennek vége. Ilyenkor már minden ember otthon van. És akkor most beraknak minket abba az izébe? Abba a... Raktárba! Mi az a raktár? Egy kis sötét szoba, ahol senki sem lát és zavar téged. Ahol belep mindent a por, és ahol ott leszek én is. Gyere vissza, kérlek! Nagyon fázom. Nincs nagyobb magány, és nincs nagyobb zimankó, mint szent este dideregni elhagyatottan. A kívánságok maguktól csak nagy ritkán teljesülnek. De van úgy, hogy valaki megvalósítja a maga kívánságát. Az én nagymamámnak nagy karácsonyfája van, és nincsenek unokái. Erről fogom megismerni őt. Indulok, Edna, reggelre itt leszek. Ó, gyönyörű. Nagyon szép, Edna. Segítenél? Hát persze. Az én kis gazdám. Az én kicsi babám, bárcsak az enyém lehetne. Bárcsak az övé lehetnék. Hogy megölelném? Hogy megölelne?
Istenem, fázik szegény. Most elmegyek aludni valahova, de visszajövök. Hát, ha ez a jó szerencsém kulcsa, rám férne már egy kis szerencse. Itt jó meleg van. Itt töltöm az éjszakát. Majd reggel keresek magamnak nagymamát. Légkömböt akarsz? Sohasem láttalak. Boldog karácsony! Millville következik! Haragszott Miss Shepherd, már is kelek. Csak még... De hát nem is ott vagyok, hanem itt. Nagymamát kell találnom, és egy játékbabát. Szerencse fel! Az én kicsi babám, az én kicsi gazdám. Odakint van, és nem tud bejönni. Az üzlet ma egész nap zárva van. Ó, John szőrmester, meg kell találnom azt a kulcsot. Nyugodj meg, Péter. De Mr. Blossom megbízott bennem. Én zárhattam be a boltot. Csak nem vettem észre, hogy lukas a zsebem. Nem úgy néz ki, hogy bárki is betört volna. Sosem fog rám bízni semmit. És milyen volt az a kulcs? Nagy. Biztos nem tolvaj találta meg. Itt van. Nem tolvaj volt, hanem én, Ivy, de most már ne búsulj. Én? Dehogy is. Igazán köszönöm, de most körül kell néznem a boltban, hogy minden megvan-e. Én meg megyek haza reggelizni. Na és te mit csinálsz, kicsi lány? Nagymamát keresek magamnak. És mégis hol lakik az a nagyi? Hát azt még nem tudom. Kislány, az lesz a legjobb, ha hazajössz velem. Megmelegedsz, aztán majd megpróbáljuk megkeresni azt a nagymamát. Rendben? Úgy látom, semmi sem tűnt el. Jé, hát itt a kis vasút. Akkor ezt fogom választani. Az a kislány segített rajtam. Ajándékot érdemelne. Megkaphatná a babát. De hát nincs rá pénzem, hogy megvegyem. Várjunk csak! Azt mondták, hogy választhatok egy játékot. De azt nem, hogy csak magamnak. Ez az! Menj innen! Nem hallod? Eresz már! Eresz már! Szörnyű. Háza. A nagyié? Nézd, karácsonyfa, és nincsenek gyerekek. Tényleg.
Ez az, amit kerestem. Egy házat, gyönyörű karácsonyfával, gyerekek nélkül. Bocsáss meg, bácsi, de nem mehetek veled, mert megtaláltam a nagymamámat. Légy szíves, csönges be hozzá. Fölösleges, kicsim. Menj csak be szépen. Ismered őt? Psst. Edna! Albert, kész a reggeli. Látogatód érkezett. Tessék? No hát. Kérdezni szeretne valamit. Kérdezz, kicsim. Lehetne ez az én karácsonyfám? Hát persze. Ha tetszik neked. Meghoztam a csomagot, amit rendeltek. Tessék, ez a te ajándékod. Ó, ez az én kicsi babám. Köszönöm. Mindig velem leszel, hogy öleljelek, szorítsalak és szeresselek. Néni, kérhetek tőled valamit? Legyél a nagymamám. A nagymamád? Nem kívánnék sokat tőled, csak szeretned kéne, semmi mást. Azt hiszem, ez megoldható. Így aztán Ivy-nak lett babája és nagymamája, pont úgy, ahogy kívánta. Hol itt ölelgették és szorongatták, pont úgy, ahogy kívánta. A Jones házaspár kívánsága is teljesült, lett gyermekük, mivel Ivy-t örökbe fogadták. Na és Péter, igen, az ő vágya is valóra vált, mert többé nem tekintették gyereknek. Mr. Blossom hetente 3-szor rábízta az üzlet bezárását. És hogy én mit kívánok? Kívánok mindnyájatoknak nagyon boldog karácsonyt. Magyar hangok. Kisfalusi Bálint, Kassai Ilona, Szőke András, Nemes Takács Kata, Kránic Lajos, Vennes Emmi, Minárovics Péter.